Sziasztok! Az elmúlt időszakban egy kicsit kevésbé voltunk aktívak, köszönhetően ez annak, hogy olyan fejlesztéseket végeztünk, amelyek nem láthatóak számotokra, de számunkra annál fontosabbak. Ezekért a fejlesztésekért, törő már meg légy, nagyon. Szóval ezekért a fejlesztésekért nagy köszönettel tartozunk sok embernek, és ezt szeretném megköszönni. Igen, rengeteget dolgoztunk az elmúlt hónapokban, de még mindig nagyon sok munka vár ránk. Igyekszünk minél több meglepetéssel szolgálni mindenkinek a következő időszakokban. De mindezek előtt szeretnék megköszönni azoknak az embereknek, akik segítették a munkánkat. Elég hosszúra sikerült ez a lista, de lehet, hogy nem olvasnám végig. Köszönjük szépen mindenkinek a segítséget.